Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Sok szeretettel köszöntöm Önöket Ada Wilhelm Catherine című kiállításán. És azt gondolom, hogy nyugodtan hívhatjuk ezt az egész eseményt egy Gesamtkunstwerknek, egy teljes összművészeti performance-nak, amit itt javarészt azt mondom, Ada orchestrál, és ugye a helyszín és a társelőadók támogatnak meg. De hogy valahogy Adában nagyon benne van a sok művészeti műfajnak az összehozása. Hiszen egy irodalmár múltra tekintő fotográfus festőművésszel találkozunk, tehát maga az ő alkotói személyisége és ezt a komplexitást tükrözi. És az Ada megkért engem, hogy egy pár szót mondjak ehhez az élményhez, amit egy kicsit én igazából ilyen szentségtörésnek élek meg, mert hogy valahogy ami itt történik, az annyira így a szavak mögött, meg a szavakon túl zajlik, hogy mindenféle értelmezés. Én úgy éreztem, hogy egy kicsit így megerőszakolná, meg bedobozolná ezt az élményt. Ugye van egy nagyon meghatározó építészeti környezetünk, amit ha akarnám, sem tudnánk figyelmen kívül hagyni. Ugye 1200-as évek elején kezdett el épülni ez a hely, és azóta is áll. Tehát mivel van egy olyan ereje és egy olyan aurája, egyébként Mária Magdolna toronyra keresztelték, ami befolyásolja a befogadó élményt, és most éppen egyébként itt egy oltárkép előtt állunk, bár azt gondolom, hogy ez már maga is egyértelmű, amit viszonylag keveset festenek a 21. században. De hogy az Ada mégis úgy döntött, hogy nem akármilyen festészeti, vagy ugye akár mostanában ezzel is dolgozik, fotó alapú installációt hoz ide, hanem egy oltárképet. Önmagát is szerintem ezzel a művel, illetve a felső teremben található művel is igencsak emberes kihívások elé állítva, úgyhogy szerintem ez eseményben egy jót fog pihenni. De hogy fizikailag is létrehozni ezeket a műveket, ez egy ember próbáló feladat, és ráadásul, ahogy tudom, elég rövid határidő is volt rá. Tehát, hogy létrejött egy ilyen oltárkép, és valahogy az az érzésem volt ezzel, meg a másik művel kapcsolatban is, ami egyébként több más absztrakt és absztrakt expresszionista festővel kapcsolatban is mindig fölmerül bennem, hogy azért festett ilyet az Ada, mert egyszerűen nem tudott mást festeni. Tehát, hogy nem is tudott volna mást festeni. És hogy ebben a műfajban, az absztrakt expresszionizmusban több ilyen művész van, akik bárhogy is akarják, egyszerűen nem tudnak mást csinálni. Ilyen volt például talán kevésbé, de azért még ő is szupersztárként és jól ismert Barnett Newman, nem tudom, többen, igen, azért többeknek ismerős a név. Ugye absztrakt expresszionizmusban, ami általában a Jackson Pollockot meg a Mark Rothkót szoktuk ismerni, Barnett Newman, meg a Clifford Still, meg egyébként ők is művész óriások lettek, de valahogy az ő, különösen azt gondolom, a Newmannak a munkái nem adnak egy olyan hirtelen, vagy egy olyan gyors megértést, mint például a Rothkóé. De ugye a Newman azért volt érdekes, és talán ezzel is jutott eszembe ebben itt az Ada esetében, mert ő nem tudott nem szentséget festeni. Tehát, hogy bárhogy is próbálkozott, neki mindig szentséget kellett festenie. És hogy szerintem az Ada is valami ilyesmit csinál. Ő is szentséget fest, és hogy a szentet és a poklot, vagy ahogy megfogalmaztam magamnak, hogy a szentet és a szennyet festi egyszerre, és hogy igazából arra kíváncsi, hogy van egy olyan világ, hogy van ez a világ, ahol ez a kettő együtt van, és hogy fér meg együtt ez a kettő. És ugye erre Barnett Newmannak is ez az a kérdése, ő ugye egy ortodox zsidó családba született, de hogy egyáltalán nem vitte tovább az ortodox zsidóság gyakorlását, sőt, kinyitott egy ilyen keresztény misztika irányba, és ott volt ez az óriási írtógazdag ortodox zsidó hagyatéka számára, közben egy olyan családdal és egy olyan apával, ami Newman számára írtózatosan nyomasztó volt, és hogy folyamatosan festett Ábrahám című vásznatot, ami ugye egyrészt itt az Ószövetségre, de hogy megelőzőleg az apját is így hívták, és hogy teljes feketében Newmannak is volt, hogy festette meg a saját apját, ami azért valljuk be elég árulkodó, tehát hogy lehet mindenféle ilyen
nem lét, meg Isten, mint sötétség, meg tér és mögötti térként gondolni ezekre a dolgokra, de hogy a fekete azért az mégiscsak a gyász, a halál, a fájdalom és a sötétség színe. És ugye egyébként az Adának is szerintem a fekete és a fekete kiindulása ezzel a kettősségből is fakad, hogy van egyrészt egy ontológiai visszanyúlás, amikor azt mondjuk, hogy a téren, időn és a gondolatokon túl a létezés dimenzióit festi, de hogy ezért mindig van egy olyan kérdés, hogy és akkor az életünk meghatározó fájdalmai, amikbe beleszületünk, hogyan kapcsolódnak ezzel az időn és téren túli szentséggel. És szerintem a válasz arra az 3 nőben rejlik. És ez a 3 nő, ez itt jelen van a kiállításon, ugye a Kati, a Catherine, meg a Mária Magdolna. És azért veszem így a Katit és Catherine-t külön, mert hogy egyébként szerintem van is, meg nincs is különbség. Ugye a Kati, akiből itt talán mint egy ilyen érzés elindult, vagy talán oda visszanyúlt az ő történetéhez, ugye egy családi történet, aki egy olyan hölgy volt, aki Ada nagyon plastikusan leírja, hogy merev idézni, úgy halt meg, hogy belefulladt a saját hányásába. És ugye azért ez egy elég kemény halál. Ugye ez egy alkoholhoz kapcsolódó elmúlás. Ez egy elég kemény halál, és hogy történik ez? Tehát, hogy fullad bele, vagy mitől kerül valaki ilyen állapotba, hogy ugye belefullad a saját hányásába. És a Kati esetében ugye az a történet, hogy ő egyszerűen annyira szomorú volt egész életében, hogy nem tudott nem inni, és nem tudott nem alkoholista lenni. És hogy azért volt ennyire szomorú, mert hogy ő egy orosz katona gyereke volt, és az orosz katona megerőszakolta az ő anyukáját, és így fogant Kati. És ugye ez mennyire érdekes, hogy amikor a születés, ami ugye a legszentebb dolog a világon, az a legborzalmasabb és a legnagyobb fájdalommal párosul. És hogy ott van ez a pici gyerek, aki ennek a terméke, és nyilván mint gyerek erről sem ennyit és sehogy sem tehet. De hogy az egész élete köré, a szenvedés köré épül, és közben meg ott van az élete, ami meg megszületni, meg az, hogy egyáltalán őt vállalják, ugye? Mert lehetett volna az is, hogy nem vállalják, hogy kidobják a kukába, amikor csecsemő, vagy bármi lehetett volna. De hogy mégis vállalják, ez azt jelenti, hogy mégis csak volt ott egy óriási szeretet, de hogy ez a szeretet a fájdalommal soha nem tudott igazából hűlőre épni. Tehát itt van ez az egyik nő. A másik nő az a Catherine, akit én magamban az alexandriai Szent Katalinnal párosítok, akiről egyébként van egy csodálatos oltárkép a Szépművészeti Múzeumban. És az alexandriai Szent Katalinnak ugye az a története, hogy ő egy 3. századi szent volt, és ugye egy olyan erőteljes figura volt, hogy bármerre ment, bárkihez beszélt, azok azonnal megtértek. És a császárnak, meg az egész római udvarnak az agyára ment Katalin, hogy mindenkit megtérít, és ez addig ment, meg ez annyira provokatív volt ez az egész, hogy bebörtönözték, de ott a börtönön is mindenkit megtérített, és utána elment a császárné, és még a császárnét is megtérítette. És akkor azt mondta a császár, mondom az előjáró, hogy na jó, akkor ebből elég, Katalinnak meg kell halnia. És akkor hoztak egy nagy kereket, és Katalin általában ugye szentek itt a egyházművészetnél ilyen nagyon plastikusan azokkal az eszközökkel ábrázolja, amik által meghaltak. Egy ilyen nagy kerékkel, kések a kerékből, és akkor a késekkel ábrázolja, és hogy az volt a terv, hogy valahogy ezekkel a késekkel így végig mennek a Katalin testén többször, és akkor majd így összeszaggatják, és hogy ebben a kínban majd aztán ő egy jól biztos megtagadja ezt a fene nagy istenét, aki őt így mindig szereti. És hogy az lett a történet vége egyébként, hogy összetört a kerék, tehát hogy nem tudták összekéselni, vagy ezen gurigani a Katalin. Úgyhogy aztán le kellett fejezni, volt rá mégis megoldás,
de lefejezték, de szörnyű, de közben meg milyen, ugye? És ez is oda van rajzolva az 1400-es években készült táblaképre, lefejezték, és elkezdett folyni, de nem a vér a testéből, hanem a tej. Tehát, hogy valahogy ez a női és női szentség, és a női szent energia, ez olyan annyira erős volt ebben az esetben, hogy tej folyt, ilyen tápláló anyag tej folyt a Catherine testéből. És a harmadik nő az meg ugye a Mária Magdolna, aki pedig, aki meg ugye azért nagyon érdekes, mert hogy ugye tőle is, és azt hiszem utána is a szövegében, hogy apokrif szövegek mondják, hogy hát ő volt Jézus kedvenc tanítványa, és hogy aki látta a fényt valójában, de többen mondják azt, hogy ő Krisztus szerető, vagy Jézus szeretője is volt, de megjegyzem, szerintem ez teljesen mindegy, hogy volt-e vagy nem, volt-e kufit, vagy nem volt-e kufit, de hogy ez egy ilyen nagyon, nagyon közeli kapcsolat, vagy nyilván a kettőjük között. És hogy, de, hogy ugye itt van ez a Mária Magdolna, akivel van ez az írtó szoros viszony, akit meg mindig úgy ábrázolnak, hogy ilyen penitenciában van. És hogy ez olyan penitenciában van, és a Donatellónak van erről egy szó, de nem tudom, ismerjük-e, de ezt is érünk. Ez egy 190 méter magas csaj, a Donatello szobra. 190 centihez kb. 35 kg. De ilyen kórosan anorexiás, fogatlan teremtés, aki így a saját ilyen loncsos hajával van tekerezve. És bűnbánatot gyakorol, de hogy ugye nem tudjuk, hogy miért gyakorol bűnbánatot. Miért gyakorol bűnbánatot? Egy prostituált volt persze, de aztán megtért Krisztusban, bűnök megbocsátatnak, indul az élete szentségben, stb. Na de hogy nyilván azért gyakorol bűnbánatot, mert hogy azért ez nem ennyire egyszerű. Tehát, hogy ez azért úgy van, hogyha az ember össze is kapcsolódik az Istennek a lábával, és hogy fogja, hogy őt lógázza a felhőből, és hogy ez olyan nagyon biztosan tudja tartani magát. Azért az egy óriási feladat, hogy a magunk által, a magunkkal hozott, és a világunk, és a környezetünk, vagy karmánk, hogy nevezzük, ahogy akarjuk, által ránk mért óriási szenvedést, méltánytalanságot, tisztességtelenséget, amikor a pokolba és a mocsóba taszítatunk. Akár azáltal, hogy használnak minket, hogy kihasználnak minket, hogy bántalmaznak minket, hogy megerőszakolnak, hogy úgy használják a testünket, mint egy tárgy. Nem úgy, mint Isten megszentelt teremtménye. Hogy ezt így felemeljük, átdolgozzuk, és megbocsássuk, meg tudjuk bocsátani magunknak, és megbocsátassanak ezek a bűnök kint és bent is, lent is és fönt is. Úgyhogy nekem ezek a gondolatok jutottak eszembe, ezzel kapcsolatban, amit látunk, és nagyon gratulálok az Adának, szerintem ez egy óriási munka volt, és egy csodálatos földi, égi, szakrális élményt hozott ide, úgyhogy ezen a kiállítás megnyitom. Köszönöm, hogy eljött, és most hallgassunk meg Rikát egyszer. Nekem is meglepetés. Igen, és mivel ez a dal is, mint igazán érkeztek szefer nyelven szól majd, ezért annyit hozzátennék, hogy a tengerről, egy ártatlan fiatal lányról és egy szerelmesről szól. Akkor inkább ide elapidálni. Una noche